Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizódban arról fogok beszélni, hogy mit jelent az, hogy ügyes, és hozok nektek sok példát, hogy mikor lehet használni. Angolul úgy szokták fordítani, hogy good job, well done, vagy ha egy személyről beszélünk, akkor smart, talented, vagy skillful szokott lenni a fordítás, de nem ugyanaz. Na, megpróbálom elmagyarázni, hogy mit jelent pontosan ez a szó magyarul. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. Nézzük az első kategóriát, amikor reakcióként használjuk, ami hasonló, mint angolul a well done vagy good job. Ha jártál magyar órára, akkor biztos hamar megtanultad, mert a tanárok mindig ezt mondják a diákoknak, ha valamit jól csináltak, ügyes vagy. Ezzel sokat szenvedtem egyébként. Soha nem tudtam, hogy mit mondjak a férjemnek, amikor mesélt valamit, hogy például előléptették a munkahelyén, vagy sikerült neki megcsinálni valamit. Úgyhogy még a kapcsolatunk legelején elmagyaráztam neki, hogy mit jelent az, hogy ügyes vagy, és mondtam neki, hogy én ezt magyarul fogom neki mondani, mert nekem annyira bénán hangzik az, hogy azt mondjam neki, hogy well done. Nem tudom, lehet, hogy rosszul érzem, de nekem ezt angolul tanáron kívül soha nem mondta senki, inkább valamilyen más kifejezéssel gratuláltak. Én ezt angolul inkább tanároktól hallottam, vagy szülőktől, akik a kisgyereküknek mondták, amikor rajzoltak valami szépet, vagy ilyesmi. Az ügyes szóban sokkal több minden van. Ha a tanulással vagy munkával kapcsolatos sikerekről van szó, akkor általában ez az első reakciója mindenkinek, barátoknak, családtagoknak. Szerintem ez a legegyszerűbb szituáció. Például írtam egy barátomnak, hogy sikerült a forgalmi vizsgám, és fogok kapni jogosítványt, és írta, hogy ügyes vagy. De rengeteg helyzetben lehet használni. Nagyon gyakran mondjuk ezt a barátnőimmel is egymásnak, vagy a családommal. Például, ha anyukámnak küldök képet, hogy mit főztem, vagy mit sütöttem, akkor szokta írni, hogy ügyes vagyok. Vagy amikor egy barátomnak írtam, hogy most sokkal könnyebb kutyát sétáltatni, mert elvégeztünk egy 6 hetes tréninget, akkor azt írta, hogy ügyesek vagytok. Vagy amikor küldtem videót egy barátnőmnek, és megmutattam neki, hogy díszítettem fel a házat karácsonyra, akkor írta, hogy ó, milyen szép, ügyes vagy. Szóval tényleg bármire lehet használni, nem csak akkor, ha munkáról vagy tanulásról van szó. Ha valamit elértél, megcsináltál, ha valami sikerült, sok munkád, energiád van benne, vagy megoldottál valamit. Például karácsonykor írtam egy barátnőmnek, hogy még időben megrendeltem mindent, és december 23-ára ideérnek az ajándékok, és erre is az volt a reakciója, hogy na, ügyes vagy, mert megoldottam. Tehát amikor elmondja neked valaki, hogy sikerült neki valami, vagy fejlődött valamiben, akkor ez lehet egy reakció, hogy ügyes vagy. Például amikor ide költöztem Texasba, akkor nagyon féltem vezetni, de már nem félek. És ebben sok munkám van, és sokat gyakoroltam, úgyhogy ügyes vagyok. Vagy ha itt vagy, és nézed ezt a videót, és gyakorolsz magyarul, akkor nagyon ügyes vagy. Aztán ezt melléknévként is lehet használni, ezzel a szóval leírni valakit, aki nagyon jó valamiben. Például Erika annyira ügyes, ő csinálta az esküvői tortánkat. De nem csak akkor lehet használni, ha kétkezi munkáról van szó. Például Dóri olyan ügyes, 25 évesen már 5 idegen nyelven beszél. Ez nem csak azt jelenti, hogy Dóri tehetséges. Ez azt jelenti, hogy Dórinak nagyon sok munkája van ebben, sok energiája, sokat tanult, talált rá időt és módot, hogy megtanuljon ilyen sok nyelven. Tehát arra mondjuk, hogy ügyes, aki nagyon jó valamiben. De ez lehet bármi, tényleg bármi.
Például, ha valaki mindig jó akciókat talál, és olcsóbban vesz mindent, akkor rá is lehet mondani, hogy milyen ügyes. Vagy valakire, aki nagyon talpra esett. Mindig, minden helyzetben talál megoldást. Például, amikor ösztöndíjjal voltam Amerikában 8 évvel ezelőtt, akkor egyedül intéztem magamnak mindent. Új telefonszámot, nyitottam bankszámlát, találtam magamnak kiadószobát segítség nélkül, és ez egy olyan szituáció, amikor lehet mondani, hogy valaki ügyes. És van még egy érdekes jelentése az ügyes szónak. Akkor is szoktuk használni, amikor egy raffinált emberről van szó, amikor valaki ravasz, mint a róka. Ha valaki nagyon kreatívan, okosan, vagy esetleg illegálisan old meg valamit, úgyhogy nem kerül bajba, akkor ő is ügyes. Szóval erre angolul egy konkrét szó nincs, teljesen a szituációtól függ, de magyarul az ügyes az jelenthet sok mindent külön, és egyben is. Lehet kreatív, okos, tehetséges, kitartó, talpra esett, raffinált, jó képességű, vagy bátor is. Azt tudom, hogy oroszul is mondják, hogy malegyec, de nem vagyok benne biztos, hogy lehet-e minden helyzetben ugyanúgy használni, mint magyarul. A többi nyelven fogalmam sincs, hogy működik. Ha a te nyelveden van ilyen szó, mint magyarul ez ügyes, írd meg kommentekben. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy létezik-e más nyelveken. Remélem érdekes volt ez az epizód. Ha igen, akkor ne felejtsd el lájkolni, és ha kommentet is írsz, azt nagyon megköszönöm, mert segíti a munkámat. A Patreon oldalamon pedig megosztom az epizód leíratát, és egy PDF-ben rendszerezem a példákat angol fordítással. Ha érdekel, akkor a patreon.com/hungarianwithsissi oldalon tudsz csatlakozni. A leírásban megtalálod a linket. Köszi, hogy itt voltál, további szép napot!